Sziasztok, Kálmán Zsolt vagyok, üdvözöllek benneteket. Üdv újra itt a csatornán. Mi más, mint nápolyi pizza Manhattan. Na jó, pontosabban Budapest Manhattane, de még pontosabban Budapart. Betette ide is a lábát a nápolyi pizza, méghozzá a Salvé nyitott egy második éttermet, úgyhogy mai tematika, étteremlátogatás, és nézzük meg, hogy mi van a kulisszák mögött. Szia, Zsuli! Szia! Örülök, hogy itt vagy nálunk. Nyitottatok egy második éttermet, és nem is akárhol. Én ezt úgy hívom, hogy Budapestnek a Manhattani részén. Igyekeztünk egy magas torony mellé költözni, csak ide tudtunk. Nagyon szeretem a nagyvárosi létet és a felhőkarcolós városközpontokat. Szoktam arra utazni a világba, és Budapesten talán ez van az ilyen millióhöz a legközelebb. Igen. És nekem ez egy nagyon egyedi és pozitív meglepetés volt, hogy betette a lábát a nápolyi pizza rajtatok keresztül erre a területre. A Budapest Manhattanjével. Így van. Hát szerettük volna a jó nápolyi pizzát igazából elhozni Budapestnek erre a részére is. Nekünk nagyon megfogott minket az, hogy ez a Budapart rész egy kicsit elkülönül, de mégis a város közepén van, és közel van a Dunához. És utána kinéztük, hogy itt milyen jó lenne nyitni, de már igazából erről, hogy már régóta néztük ezt az üzlethelyiséget, és most arra sikerült megállapodnunk, hogy akkor megnyissuk. Azért mertünk belevágni igazából, mert nagyon-nagyon jó csapatunk van, jók a vezetőink, és nagyon jók a szakácsaink is. És ezért úgy döntöttünk, hogy akkor együtt ezt megcsináljuk, és sikerült is. De nem volt egyszerű. Ugyanazzal a 10 pár pizzával dolgozunk, ami mindig változik, az 2-3 havonta a szezonális pizza. Igazából ezekkel új alapanyagokat is próbálunk az emberekkel, vendégekkel megismertetni, amik olaszok, mint például a porchetta, a pancetta vagy a guanciale, és erre van igény is, tehát nagyon szeretik. Ezen kívül a focacciával itt nem dolgozunk, csak a pesti egységünkben, de ezen kívül megegyezik szinte teljesen az étlap. Ugyanolyan minőségű és alapanyagokból készült pizzát adunk ki, valamennyire változtatjuk a pizza recepten, mert más a két kemencének a működése, de egyébként ugyanazt a pizzát adjuk, és ugyanazt az élményt is. Szia, Sanyi! Szia! Sanyi a fő senior pizzaséf és szakmai vezető itt a Salvéba, legalábbis a budai oldalon, csak vagy a pesti oldalon is. Hát eddig a pesti oldalon voltam, Aha. de most átjöttünk ide. Helyileg már csak itt vagyok, de viszont minden megbeszélünk a pesti helyen is, és ugyanazt próbáljuk tartani. Tehát Ja, ezt akartam is kérdezni, hogy a két üzlet között igazából ugyanaz a tésztavezetés, ugyanaz a háttérmunka zajlik, és igazából ilyen értelemben ugyanazt a terméket adjátok. Nagyrészt igen, itt a hidratációt egy picit megemeltük. Kaptunk egy új dagasztót, kétsebességeset, és itt tudunk kicsit feljebb menni a hidróval, ilyen 70 környékén. Akkor nézzük is meg ezt a dagasztógépet. Ebben mennyi tésztát lehet belerakni, és hány bucit szoktatok egy löketbe készíteni? Hát első körben egyre 11 kg liszttel játszunk. 11 kg liszt? 15 kg liszt, Ez valószínűleg 20-at is elbírja, de így még így nyitó hetekben egyelőre elég nekünk ez is. És azt mondtad, hogy a hidratáción itt egy kicsit emeltetek, tehát valószínűleg akkor a gyakorlatban úgy adta ki magát, hogy ezzel a dagasztással, meg ezt mondtad, hogy kétsebességes, ugye? Igen. Kétsebességes, hogy akkor itt egy kicsit fölé mentetek. A másik helyen ott 65%-os hidróval dolgoztok, és akkor itt pedig 60. Hát 70. Itt már fölmentetek 70-et, akkor egy ilyen 5%-kal följebb tudtok menni. Ez egyébként okoz olyat, hogy kicsit habos-babosabb, magasabb szélű a pizza? Ott is ki tudtuk hozni. Tehát azért tudjuk, hogy a gyújtáson is múlik, kemencőmérség lehet, sok dolog összeadódik, de igen, okoz. Oké. Könnyebben össze lehet hozni vele. Tésztavezetés szempontjából direkt tésztával dolgoztok, vagy pedig előtésztás tésztavezetésetek van? Nem használunk előtésztát, direkt tésztázunk. Egy napot így bedagasztjuk, és úgy hagyjuk állni egészben. Másnap kibucizzuk, úgy is hagyjuk állni, és így harmadnap, második felében kezdjük el használni.
Harmadnap, második felében. Hát 50-60 órás környékén. 50-60 órás tészta. Értem. És akkor 24 óra, amíg egyben egy nagy tésztagombócban pihen, úgymond. Értem. És akkor ez szobahőmérsékleten, vagy hűtőzött állapotban zajlik, vagy itt hogy van a hőmérsékletekkel, ott hogy játszotok a folyamatban? Hát dagasztás után a szobahőmérsékleten, a körülményekhez alkalmazkodunk mindig, egy pár órát kint marad, utána a hűtőben, másnap ugye kibucizzuk, ott megint egy jó pár órát buciformában is kint marad, akkor megint hűtő. És egyébként mi az a jelenség, vagy mi az a pillanat, amikor azt mondjátok, hogy akkor itt az idő, hogy megtette a dolgát a szobahő, és akkor innentől kezdve már jobb, ha hűtőbe rakjuk, mert akkor lesz jó a végeredmény. Van erre valami jelzés? Tehát nem tudom én, térfogatnövekedés mértéke, vagy érzés. Jó, hát akkor benne az érzés, benne a szívetek. De igen, azért térfogatnövekedés az a buciknál meglátszik, igen, meg a egészben is a tésztán. Oké, szóval milyen liszttel dolgoztok, vagy esetleg valami lisztkompozícióval? Nem bonyolítjuk túl a dolgokat, amit látjátok, piros kaputót használunk. Emlékeim szerint ez van a másik oldalon is, tehát akkor igazából ugyanaz a lisztbázis mindkét. Igen, hát amit mondtam, hogy ugyanazt próbáljuk tartani mindenhol, igen, hogy egyforma legyen. Aha. És mi az oka, ami miatt ezzel a liszttel dolgoztok? Mert millió liszt van, millió malmokon belül is hatalmas a repertoár. Mivel jutottatok el odáig, hogy ezzel a liszttel mentek? Hozzáteszem, elég sok pizzéria ezt a lisztet használja, és itt is beleestek a statisztikába, úgymond, a mainstreambe ilyen szempontból, de érdekel, hogy mi az, ami bennetek meghozta ezt a döntést. Igazából egy tök véletlen dolog volt. Még nagyon az elején a kék Johnny-nal használtuk, a Superiort. Aztán csak egyszer kipróbáltuk a pirosat. Én előtte nem használtam soha, mert pont ez a mainstream dolog miatt, hogy mindenhol ez, ilyesmi. De tök jó sikerült már elsőre is vele minden. Standardbe hozta folyamatosan ugyanazt, amit szerettünk volna, és így átváltottunk arra. És egyébként kezelhetőségbe, ízre, vagy mi vagy ezeknek egy egyvelege? Igen, a kezelhetőség az inkább, ami átbillentette. Aha. És ilyen eltarthatóság, tehát hogy hány órán keresztül tudjátok felhasználni, mert az egy ilyen üzleti vállalkozásban az nyilván szempont, és az fontos, hogy mi az az időintervallum, amin belül úgymond nem megy túl a tészta. Igen, hát szerencsére amúgy nem szokott ránk maradni a tészta, de volt, hogy már például a Stagionál beleszaladtunk, hogy a 4. nap, 5. már nem volt az igazi, és itt is volt, hogy például a pirosnál meg, mint a 2. nap ellen. Ezt beszéltünk, hát a következő lépés, nézzük meg a pizzabucikat, úgyhogy lássuk, mi van itt a hűtőben. Első körben ugye a tészták, amiket mondtam, holnapi nap vár rájuk, a bucizás. Ilyen jó nagy edényekben pihen a tészta. Aha. Pulton tároljátok az éppen használatban levő bucikat. Így van, hát az forgalomfüggő, hogy mennyit hagyunk elő. Így néznek ki. Aha. Akkor itt is legalább 2 ládányi van, igaz? Hát így vacsora előtt, igen. Közben itt zajlik a munka. Lefutott egy rendelés. Ami legjobban kötődik hozzánk, az a névadó pizzánk, a Salve. Az a marhasú brezola, marhasonka van, juhaj mozzarella, cocktailparadicsom és basalikom. Legjobban fogy az a prosciutto pizzánk, ez klasszikus amúgy. Pármesonka, rucola, parmezán, cocktailparadicsom. Hát meg a diavola, a csípőszalán is. Azon van egy kicsi, ami ugye a helyhez köthető, a csilis mézó, amit utólag teszünk rá. Antal elkezdett dolgozni a pizzánkon. Antal pizzajóló. Nagyjából 1 éve itt a Salvénál. Aha. Akkor ez lesz az enyém, igaz? Ez Hát a salsicsás, így van. Aha. Imádom a salsicsát. És a másik nagy kedvenc a szarvasgomba is, ha ez a kettő egy pizzán találkozik, akkor Mennyország.
Oké, tehát gyakorlatilag az alap az mi? Az egy mascarpone és alap. Így van, Aha. abban is már található egy minimális szarvasgombás olaj. Olaj. Ugye oké, megfűszerezés, tehát olajat így raktak van. rá. Fűszerezés alatt mit értesz? Só, bors, Ja, értem, tehát hogy van egy kis ízesítés. így van, így van, Aha. így van, így van. Aha, aha. És akkor erre megy fior di latte. Fior di latte, rámegy a szalszicsa, majd elkészítés után még kap egy kis borsot, illetve ugye a szarvasgombás olajat. És mi az utófeltét? Mit raksz még rá? A minimális bors, Aha. illetve egy kis szarvasgombás olaj. Még egy kis olaj a végén. Készítjük a következőt. Operatőr Bandi barátunk pizzája. Na, ezen mik vannak? Mik A lesznek? száve, ez úgy sütjük le automatikusan, hogy először egy kis paradicsomszósz, egy minimálisan több, illetve olívolaj, hogy ne emelkedjen meg a tészta és ne égjen meg, Aha. és a többi az pedig után feltét. Körülbelül egy másfél perces sütési idővel rendelkezünk. Aha. Mint az Másfél átlagos- perc. Így van. És hőfokokkal mi a helyzet? Ez a kemence jelenleg 54-55 között tud maximum, Aha. ezért ugye azon is Ez sütünk. amit a szenzor mutat és kiírja, vagy pedig ez az, amit ténylegesen egy lézerrel mértek? Van A kettő között különbség? lézerrel mérem, ugye ez általában egy átlagot mutat, hogy 4-50 van összesen átlagban. Nyilván, hogyha én bemérek a tetejére, akkor az 485-100-at fog mutatni. Aha. És most mi kerül a pizzára még? Először a brezola sonka, Aha. utána egy kis bazsalikom, egy kis koktélparadicsom, és a végén a buffalo mozzarella. És ezzel meg vagyunk, egy minimális kis olívaolaj. Jelenleg ugye ez egy új kemence, azért most már 2 hete van durván forgalomban állunk. 2 hete használjuk ugye intenzívebben. Sokra egyébként máshol a panasz, mi még szerencsére nem tapasztaltuk. Ahogy mi most beállítottuk, így tökéletes. Nem éget, másfél perc nem kell hozzányúlnunk. Amint elkészült a másfél perc, csak kivesszük és tányérra. Aha. Persze. Abszolút elégedettek vagyunk vele. Azt már összeraktam azért, hogy az izzóban neked kell forgatni, itt pedig Igen, van egy jó rásegítés azáltal, hogy forog a Igen. sámoly a belsejébe. Úgyhogy az biztos, hogy hozzátesz. Ebben mennyi fér be, mennyivel szoktatok dolgozni? Vacsoraidő meg ebédidő alatt általában 3-4 kényelmesen. 3-4. És ott is ugyanaz a helyzetünk, hogy ugye nem kell hozzányúlnunk. Ezért is van az, hogy ebben az üzletben egyszerre egy ember dolgozik. Kóstolunk. Kezdjük a szalszicsával. Egyébként ez volt a kedvencem a pesti üzletben is, meg ahogy mondtam, hogyha szarvasgomba, illetve szalszicsa találkozik némi mascarpone-val, az gyakorlatilag maga a mennyország. Hogy lássuk. Változatlanul nagyon-nagyon-nagyon-nagyon finom. Folytatjuk a szávéval. Ezt figyeljétek, micsoda fél kanottósra sikerült.
ez most már betalált. Innentől kezdve ez is közel áll a szívemhez. Pár gondolat, némi konklúzió. Azt tudom nektek mondani, hogy a budai lokáció a tapasztalat alapján abszolút hozza azt, ami miatt én szerettem járni mindig is a pesti oldalra, amikor ott laktam a közelben a Korvin sétányon. Itt is ugyanaz az ízvilág, ugyanaz a minőség. A szarvasgombás és szalszicsás feltét továbbra is a nagy kedvenc. Nem próbáltam még korábban egyébként a szálvét, és szerintem ez is nagyon egyedi és nagyon finom feltétezést jelent. Ebben a helyben egyébként az nekem így tetszik, hogy magasabb a hidratáció, ahogy a pizza séf említette, és ez közelebb áll a magunkfajta Panotto rajongóknak a tésztavezetéséhez. Talán hozzátesz egy kicsit a levegősödéshez, bubisodáshoz, és ahogy látjátok, a Salve pizza az ilyen félkanottos jelleget is ölt az abroncsok tekintetében, úgyhogy ki lehet ebből hozni olyat is, ami a Panotto rajongókat esetleg bevonza erre a helyre. Ajánlom mindenkinek, próbáljátok ki, nem fogtok mellé lőni, hogy ide jöttök. Sziasztok!